A nyelvi napon német és angol nyelvű versmondó versenyt rendeztek. A német nyelvi verseny Német Rebeka 11. E-osztályos tanuló nyerte meg, és most tőle halljuk természetesen németül Johann Wolfgang von Goethe Erlkönig című versét. Magyarul felolvassa Simon Csaba 11. E-osztályos tanuló. Következik tehát Goethe-től a rémvirágot. Wolfgang von Goethe, a tündér király. Kiváltat éjjel viharon át, egy férfi rován viszi kisfiát. Úgy védít a karja, ne várja a szél, átfogja a karját, ne érje veszély. Fiam, miért bújsz így hozzám? Mi bánt? Nem látod apám a tündér királyt? Fején korona, palástja leng. Fiam, ott csak egy köt volt ereg. Szép gyermekem, gyere, indulj velem! Sok tarka világ nyílik a rétemen. Tudok csúraszép játékokat ám, s ad rád aranyos ruhákat anyám. Nem hallod apám a halkszavakat? A tündér király hív, suttog, csalogat. Fiacskám, csendbe maradj! Ne félj! A szárazdon köz zizzen a szél. Szép gyermekem, jöjj velem, azt akarom. Meglát lányaim várnak nagyon. Táncolnak is ők, ha a hold idesüt, s majd álomba ringat gyönge kezük. Hát nem látod, apám, nem látod ott? A tündérlányok már várnak rám. Fiam, én jól látom, amott a nedves fűszfák törzse ragyog. Úgy tetszel nékem, te drága gyerek, mondd, jössze velem, vagy elvigyelek? Édesapám, ne hagyj, ne, megállj! Megragad, elvisz a tündér király. Megbúzod a férfi, hajszolja lovát, felfelnék a gyermek, s ő nyargal tovább. Megérkezik, testelelke sajog, ölében a kisfiú már halott. Johann Wolfgang von Goethe, Erlkönig. Wer reitet so spät durch Nacht und Wind? Es ist der Vater mit seinem Kind. Hat den Knaben wohl in dem Arm, fasst ihn sicher, hält ihn warm. Mein Sohn, was wirfst du so bang dein Gesicht? Siehst, Vater, du den Erlkönig nicht, den Erlenkönig mit Kron und Schweif? Mein Sohn, es ist ein Nebelstreif. Du liebes Kind, komm, geh mit mir, gar schöne Spiele spiel ich mit dir. Meine bunte Blumen sind an dem Strand. Meine Mutter hat mein Gülden gebannt. Mein Vater, und hörest du nicht, was Erlenkönig mir leise verspricht? Sei ruhig, bleibe ruhig, mein Kind. In dürren Blättern säuselt der Wind. Wirst, feiner Knabe, du mit mir gehen. Meine Töchter sollen dich warten schön. Meine Töchter führen den nächtlichen Rhein und wiegen und tanzen und singen dich ein. Mein Vater, und siehst du mich dort, Erlkönigstöchter am dürsten Ort? Mein Sohn, ich sehe es genau, es scheinen die alten Weiden so grau. Ich liebe dich, mich reizt deine schöne Gestalt, und bist du nicht willig, so brauch ich Gewalt. Mein Vater, und hörest du mich? mein Vater, jetzt fasst mich an, Erlkönig hat mir ein Leid getan. Dem Vater grauset, reitet geschwind, hält in den Armen das ächzende Kind, reiht den Hof mit Mühe und Not, in seinen Armen das Kind war tot.